De az ördög mindig azzal a trükkel jön, hogy kárhoztat. Hogy felsorolja a hibáidat. És vannak hibáid? Hát kinek nincsenek? Nekem vannak. Felsorolja a hibáidat. De én arra szeretnélek felszabadítani, hogy Isten nem a hibáidat nézi, hanem Isten az apád lett. Ez az új szövetség. Ez a kegyelemnek a szövetsége. És ebben a kegyelemnek a szövetségében úgy tudunk járni, hogy folyamatosan betelünk Isten szeretetével, folyamatosan megtapasztaljuk Istennek az elfogadását. Ezért járunk Isten tiszteletre, ezért imádkozunk, ezért olvassuk az igét, mert Istent akarjuk, egy személyhez kötődünk. Az Ószövetség egy törvényt helyezett az emberre, és a törvény megmutatta, hogy az ember gonosz. De még ez a törvényen keresztül is Istennel voltak kapcsolatban, és látták a hatalmast, az örökkévalót, a mindenhatót, a dicsőség urát, és imádták és dicsérték őt. Mert Istent imádni és dicsérni kell, és illendő. De az új szövetség egy másik szövetség, ott a szívünkben, a Szent Szellem által te megláthatod Istent, és meg is látjuk Istent, ezt a hatalmas Istent, mint abba a szerelmes atyát. Ezt a dicsőségnek az urát, a Jézust, aki uraknak ura, és királyok királya, és a föld királyainak a fejedelme, aki a világ világossága, aki az élet fejedelme. Ebben a Jézusban mi meglátjuk a bárányt, meglátjuk a szerelmetes testvér bátyánkat. És ezért imádjuk Istent. Az új szövetség azért jobb szövetség, mert az Isten beköltözött a szívünkbe. Mert a testünk a Szent Szellemnek a temploma lett. Mert ahogy a Béla kedden prédikálta, van egy ige, hogy aki az Úrral egyesül, egy szellem ő vele. És ahogy elkezdtem, mi nem azért nem paráználkodunk, mert félünk, hanem azért, mert jóba akarunk lenni Istennel. Nem akarunk olyat csinálni, ami neki nem tetszik. Én meg vagyok róla győződve, hogy Isten nem ad egy nyakast ezért. Nem. Ha ő fenyít, akkor azért fenyít, hogy a szentségében részesüljünk. De te se fenyíted úgy a gyereket, hogy na gyerek, rosszat csináltál, nesze itt a skorpió. Nem kötöd rá a 220-ra a gyereket, mert valamit elrontott, ugye? Hát Isten se. Isten se. Isten egy jó apa. És az új szövetség, a te tested a Szent Szellem temploma. Te magad Istennek a fia vagy. Kegyelembe fogadott vagy. Örökös vagy. Ábrahám áldásának örököse vagy. Valakit keresnek. Isten hisz abban, hogy ez a kegyelembe fogadás, ez a szeretet, amit ő kiöntött a szívünkből a Szent Szellem által, ez minket elvezet a hitre. És Isten vállalja ennek a hitnek a kockázatát. A hitnek ezt a szabadságát. Lehet, hogy eltelnek. Tehát lehet, hogy parancsal ezt a dolgot el lehetne intézni. Azt lehetne mondani most akkor, vagy ezt csinálod, vagy kinyírlak. Tehát viszonylag, és akik látták a Keresztapa című filmet, ott van egy nagyon híres mondat, amit mond a Don Corleone, hogy ennek az ajánlatnak nem fog tudni ellene állni. Az ajánlat ugyanis úgy néz ki, hogy oda tartanak egy élesre töltött pisztolyt a homlokához, és azt mondják, hogy most vagy aláírod, vagy a papíron az agyad lesz. Most erre viszonylag kevesen vannak, akik azt mondják, hogy nem írom alá. Most ez a törvény. De az Isten nem ezt a radikális üzemmódot alkalmazza. Az ő működése más. Ő belülről változtat meg. Ő azt akarja, hogy onnan belülről, a szívünkből nőjön ki. Az ő szeretetéből nőjön ki az a bizalom, az a hit, ami arra késztet bennünket, hogy imádjuk őt, hogy dicsérjük őt, hogy hódoljunk előtte. És az újszövetségi imádás az nem csak egy leborulás,
hanem az egy egyesülés Istennel. Az egyé válás Istennel. Mert aki az Úrral egyesül, egy szellem ő vele. És mi ettől a kárhoztató, bűnös, óemberi természetünktől csak és kizárólag egyetlen egy módon tudunk megszabadulni, a Szent Szellemnek az ereje által. Mert ez van megírva, hogy öldököljétek meg a ti földi tagjaitokat a Szent Szellem által. És ezért muszáj, kötelező betöltekezni Szent Szellemmel. Hitből kötelező, hogy ezt a Béla szokta mondani. Nem úgy kötelező, hogy bárki kötelezővé teszi, hanem nem megy nélküle. Nem megy nélküle. Nem tudunk megváltozni a magunk erejéből, hanem a Szent Szellemre van szükségünk, aki fölé tud emelni ennek a gyarló földi természetnek.